Na, sziasztok! Elnéztem egy pillanatra, és közben meg is jelentetek. Játszani fogunk, ahogy mondtam, a prepozíciókkal. Egy szokásostól eltérően most egy még annál is hosszabb kvízt hoztam, mint amit szoktam, mert ugye, ahogy ezt előbb elmondtam, remélem van kép meg hang egyébként, tehát, hogy ezt előbb elmondtam, hogy az megnéztem magamat, és láttam, hogy van kép meg hang, mert ti nem mondtátok, úgyhogy most én mondom, hogy ilyen van kép meg hang. Tehát, ahogy az előbb elmondtam, hogy a prepozíciókat úgy lehet a legjobban megjegyezni, hogy addig gyakoroljuk, amíg úgy nem maradunk, de hogy azért a legtöbbjük tök logikus, és ami nem annyira, azt meg akkor gyakorolni kell, ezért is hoztam most nektek egy, ha jól emlékszem, 30 kérdéses kvízt, amivel a helyhatározó és az időhatározó prepozíciókat is fogjuk tanulni, csak tanulni, gyakorolni. Ugye megnéztük a tanórán is ezeket, és elvileg mindenki mindent tud, úgyhogy most annak kell csak kiderülni, hogy ki tudja a legjobban közületek mindezt, hiszen lesz nyertesünk is ma este, mégpedig azt fog nyerni, aki a legrövidebb idő alatt a legtöbb helyes választ eltalálja, hiszen ugye számít a gyorsaság is. A helyes választ egyébként kommentként kell beírni, és mivel számít a gyorsaság, ezért elég a helyes választnak csak a számát beírni, nem kell az egészet bepötyögni. A 30 az új 20, mondja Gábor, így van ez, és kezdődik is mindjárt a játék. Lesz benne ilyen, meg olyan prepozíció, ugye megbeszéltük, hogy a prepozíciót azért hívják prepozíciónak, mert hogy a szót megelőzi, míg a magyarban ugye a szóhoz hozzá toldódik, hozzá ragad, és meg is érkezett az első kérdés, úgyhogy nem is mondok tovább semmi egyebet. The weather is often terrible in Budapest on April. Nothing April. Ez a nothing, ez azt jelenti, hogy April, tehát ez nem a the weather is often terrible in Budapest April. The weather is often terrible in Budapest in April. And the weather is often terrible in Budapest at April. Na, a kérdés, hogy vajon melyik a jó. Ugye, amikor az előbb tanultuk, hogy mi, hogy, merre, meddig, akkor azt megbeszéltük, hogy az at használjuk ugye az órákkal, minden, ami óra, tehát kevesebb, mint egy nap. Azt is megbeszéltük, az on, az, ami egy napnak megfelelő egység, legyen az bármilyen nap, és az in volt az, ami a napnál nagyobb egység, mint például az April. Most aki figyelt, az meg is találta, hogy a helyes válasz természetesen az in, tehát the weather is often terrible in Budapest in April, tehát két in volt benne, mert ez egy ugye helyhatározó, a másik pedig időhatározó, hiszen egy hónapról van szó. Jöhet is a következő, a 2. számú kérdés. It's better to hail a taxi if you are out alone all night. It's better to hail a taxi if you are out alone night. If it's better to hail a taxi if you are out alone in night. It's better to hail a taxi if you are out alone at night. A taxi előtt van egy ami ott nincsen, de van, mert a to hail a taxi az azt jelenti, hogy leinteni egy taxit. Tehát jobb, hogyha leintesz egy taxit, hogyha egyedül vagy éjszaka. És ugye az éjszaka, az a napszak, de a napszakokhoz képest ez pont rendhagyó volt kérdés, hogy hogyan lesz ez. Jó, on night, night, in night, vagy at night. Ezek a variációink vannak, és hát mindjárt kiderül, hogy melyik a jó, de mindenki eltalálta, úgyhogy nem is szaporítom a szót, at night, mert azt beszéltük, hogy a napszakokkal int használunk, in the morning, in the afternoon, in the evening, viszont at night, at midnight, at noon, at midday. Jöhet is a következő, a 3. számú kérdés. Sue got married on May. Sue got married May. Sue got married in May. Sue got married at May. May, ez ugye itt azt jelenti, hogy május, tehát egy hónapról van szó, mintha már ezelőtt találkoztunk volna egy ilyennel, tehát májusban
májusban házasodott meg. On May, in May vagy at May. Ezek a választékaink vannak, és ugye azt akarjuk mondani, hogy májusban. És ugye a május, ez egy hónap, ami nagyobb, mint egy nap, meg mint egy napszak. Tehát mit kell használni, ahogy megtanultok, és ahogy láttam, majdnem mindenki eltalálta. Nem. És ez meglepő, hogy nem, hiszen a hónap az mindig in January, in February, in March, in April, in May, in June, in July, in August, in September, in October, November. Bonnie M-től hallgassátok meg a calendar songot, hogyha már grammar diszkorról van szó. És ugye a május az hónap, tehát in May nem tudom, hogy néhányan miért írták, hogy on. Mert ugye a május az egy hónap, és nem egy nap, és a napnyi egységekkel használjuk az on. Jöhet is a következő, a 4-es számú kérdés. I go on short trips on the weekends. I go on short trips the weekends. I go on short trips in the weekends. I go on short trips at the weekends. Mit akarunk mondani, mindig segít egyébként, ha lefordítjuk, azt akarjuk mondani, hogy rövid utakra megyek hétvégenként. Hétvégenként. I go on short trips on the weekends, in the weekends, vagy at the weekends. Ezek a választékok. Vannak kérdés, hogy vajon a melyik a jó? Ha azt akarjuk mondani, hogy hétvégenként. Ez egy fix kifejezés, és nem érvényes a kisebb-nagyobb szabály, de majdnem mindenki eltalálta. At the weekends a helyes, jó? At the weekend. És az, hogy at the weekend, meg az, hogy at the weekends, mind a kettő helyes, tehát egyes meg többes számban is, de a lényeg, hogy nem in, hanem at. Jegyezzétek meg, de legtöbben el is találtátok, úgyhogy jöhet is az 5-ös számú kérdés. The Beatles were very popular on the 1960s. The Beatles were very popular the 1960s. The Beatles were very popular in the 1960s. The Beatles were very popular at the 1960s. Ugye az 1960-as években, itt érvényes a szabály egyébként, de nem mondok többet, mert akkor túl sokat segítenék. Azt akarjuk mondani, hogy a Beatles nagyon népszerű volt az 1960-as években. On the 1960s. 1960s. In the 1960s. At the 1960s. Vajon melyik lesz a jó? Mindenki eltalálta, hogy évről. Itt mondjuk egy konkrét évtizedről van szó, hiszen a 60-as évekről. Itt is természetesen az in prepozíciót kell használni, tehát a Beatles were very popular in the 1960s. Let's skip to the next question. Question 6. Susan usually goes to her parents' house on Easter. Susan usually goes to her parents' house Easter. Susan usually goes to her parents' house in Easter. And Susan usually goes to her parents' house at Easter. Kérdés, hogy melyik lesz a jobb, hogy azt akarjuk mondani, hogy Zsuzsa általában a szülei házába megy húsvétkor. Ugye egy ünnepről van szó, húsvétkor, karácsonykor, szilveszterkor, tehát nem egy adott napról van szó, hanem az ünnepről van szó. Susan usually goes to her parents' house on Easter, in Easter, or at Easter. Kérdés, hogy melyik a jó, ha azt akarjuk mondani, hogy Zsuzsi a szüleihez megy húsvétkor, és amit senki nem. Mert pont mondtam, hogy nem azt mondtuk, hogy nagypénteken megy a Zsuzsi a szüleihez, mert akkor egy nap lenne. Hanem húsvétkor, mint ünnep. És az ugye ugyanúgy at Easter, at Christmas, viszont on Mother's Day, mert ott benne van a day, tehát ez nem egy egynapos dolog, az Easter, hanem az egész ünnepre vonatkozik. Ha az lenne, hogy nagypénteken, akkor nyilván on lett volna.
We usually go to the south of Italy on the summer. We usually go to the south of Italy the summer. We usually go to the south of Italy in the summer, and we usually go to the south of Italy at the summer. Vajon melyik lesz a jó, ha azt akarom mondani, hogy Olaszország, Dél-Olaszországba megyünk általában nyáron. Itt meg ugye egy évszakról van szó. A summer. Kérdés, hogy melyik? On the summer, summer, in the summer, vagy at the summer. Ez a kérdés, hogy melyik lesz a jó. Azt akarom mondani, hogy nyáron oda szoktunk menni. És hát természetesen, mivel évszakról van szó, csak is az in lesz jó, de ahogy látom, ezt mindenki tudja, mert mindenki el is találta, úgyhogy let's skip to question number 8. We are meeting on lunchtime at next Monday. We are meeting in lunchtime on next Monday. We are meeting at lunchtime next Monday. We are meeting at lunchtime in next Monday. Itt ami a legtöbbet segíthet nekünk, az az, hogy mondtuk, hogy volt ez, hogy a last, next, every szavakkal, ugye, hogyan használjuk a prepozíciókat. Ez a kérdés, és ugye a lehetőségek pedig. We are meeting on lunchtime at next Monday. We are meeting in lunchtime on next Monday. We are meeting at lunchtime. Na, nem is mondom tovább, mert megint mindenki mellé nyújt. Hát mit mondtam? Mit tanultunk? Ugye azt mondtuk, hogy a last, a next és az every szavak, hogyha benne vannak, akkor nem használunk semmilyen prepozíciót. Tehát azt mondom, hogy next Monday, last Monday, every Monday, és itt ugye az van, hogy jövő hétfőn. We are meeting at lunchtime next Monday. Volt a jó, tehát last-tal, next-tal, every-vel soha semmi. My birthday is on January. My birthday is January. My birthday is in January. My birthday is at January. Januárban van a szülinapom. Kérdés, hogy mondjuk ezt angolul, hogy januárban van a szülinapom. Nem tudjuk hanyadikán, az is egy lényeges dolog. Csak azt tudjuk, hogy januárban, de azt nem, hogy hanyadikán. Vajon on January, January, in January, vagy at January? Ha nem tudjuk, hogy mikor, csak azt, hogy melyik hónapban. Na, nyilván nem lesz nehéz, hiszen tudjuk, hogy megbeszéltük, hogy a napnál nagyobb egységeknél, mint például a hónapok, az in prepozíciót használjuk, és majdnem mindenki el is találta. Meg lenne, hogy január 13-án, akkor nyilván on lett volna, de nem erről volt szó, csak a hónapot árultál, jöjjön is a 10-es számú kérdés. Na, this movie was made on the 20th century. This movie was made the 20th century. This movie was made in the 20th century. And this movie was made at the 20th century. Ugye ez a mozifilm a 20. században készült. Azt keressük, hogy 20. század, azt hogy mondják angolul. 20. században, nem az, hogy 20. század, 20. században. On the 20th century, 20th century, in the 20th century, vagy at the 20th century. Ezek voltak a választékeink. Na, vajon melyik lesz? És hát ugye itt is, mivel arról van szó, hogy a napnál nagyobb egység, tehát év, évszázad, évtized, ezért az int kell használni, tehát this movie was made in the 20th century, mindenki eltalálta. Nagyon jók vagytok, úgyhogy let's skip to question 11.
beigazítom itt a kamerában. They eat turkey together on Boxing Day. They eat turkey together Boxing Day. They eat turkey together in Boxing Day, and they eat turkey together at Boxing Day. Ugye, itt miről van szó? Itt ugye egy napról van szó. Mert benne is van a nevében, hogy Boxing Day. Boxing Day ez egyébként milyen hónap hanyadika? Mikor van a Boxing Day? Az ugye december 26 minden évben. És hogy akkor ugye turkey tesznek, tehát egy napról van szó. On Boxing Day, Boxing Day, in Boxing Day, vagy at Boxing Day. Ez a kérdés, ha napról van szó. Gabi mondta is, hogy december 26. Na, és ugye azért boxing, mert kicsomagolják a boxból az ajándékokat. Na, és on, nagyon jól tudtátok, mert ugye ez at volt ez, ami óra, az on, ami nap, ami bármi nap lehetett, tehát nem csak az, hogy on Wednesday, vagy on the 21st of January, hanem az is, hogy on Boxing Day. Mindenki eltalálta, hogy mehet is a 12-es számú kérdés, még sok van hátra. Pete graduated from university on 2011, vagy 2011. Pete graduated from university 2011. Pete graduated from university in 2011, and Pete graduated from university at 2011. 2011-ben diplomázott le. Hogy mondjuk ezt angolul, hogy 2011-ben. On 2011, 2011, in 2011, vagy at 2011. Szerintem könnyű a kérdés. Évről van szó, ezért nyilvánvalóan az int kell használni. Nézzük, hányan találtátok el. Mindenki. Úgyhogy jöhet is a 13-as számú kérdés. Our train leaves on tomorrow morning at 7 a.m. Our train leaves tomorrow morning at 7 a.m. Our train leaves in tomorrow morning on 7 a.m. And our train leaves at tomorrow morning at 7 a.m. Tehát holnap reggel 7-kor indul a vonat, ezt akarja mondani. Kérdés, hogy melyik kombináció a helyes. Van egy tomorrow morning, és szia Csaba! És aki eltalálta a helyes választ, what a surprise! Vajon melyik lesz a jó? Our train leaves on tomorrow morning at 7 a.m. Our train leaves tomorrow morning at 7 a.m. Our train leaves in tomorrow morning on 7 a.m. és át volt, és majdnem mindenki eltalálta a helyes választ. Ugye a tomorrow morningnál nem kell semmi, és az óránál megbeszéltük, hogy mindig etet kell használni, amiből volt egyébként 3, tehát nem volt egyértelmű, hogy pont azt az etet kell használni, de mivel a tomorrow van a morninghoz hozzájön, meg a tomorrow is, ezért kiüti a prepozíciót, és oda nem kell semmi. Nézzük is a 14-es számú kérdést. Már majdnem a felénél vagyunk. They met at the restaurant on 7 p.m. They met at the restaurant 7 p.m. They met at the restaurant in 7 p.m. and they met at the restaurant at 7 p.m. Ugye megint csak miről van szó? Óráról van szó, mégpedig mikor találkoztak? 7 p.m. Ugye megbeszéltük az AM és a PM közötti különbséget, sőt, hogyha a military time-ba akarjuk mondani, akkor at 1900 lenne a helyes, de most nem is ez a kérdés, hanem az, hogy mi a prepozíció az óra előtt. On 7 p.m., 7 p.m., in 7 p.m., vagy at 7 p.m. És ugye gyűjtjük a dalokat, Christina Milian-től az AM to PM természetesen jöhet a tracklistünkre,
valami volt még óra közben is, de azt már elfelejtettem. A lényeg, hogy mindenki eltalálta, tehát jól megtanultátok, hogy az órával az etet kell használni. Jöjjön a 15-ös számú kérdés, és ezzel eljutottunk a felére a tesztnek. Now the class is on 10 a.m. on Monday mornings. The class is in 10 a.m. in Monday mornings. The class is at 10 a.m. on Monday mornings. The class is at 10 a.m. in Monday mornings. Megint ugye az a kérdés, hogy hogyan kombinálódnak össze, hogy hétfő reggelenként 10-kor van, tehát van benne egy óra, meg egy rendszeresen visszatérő napszak. Erre a kettőre kérdezünk rá, vajon melyik lesz a helyes? The class is, nem mondok semmit. 10 a.m. Monday mornings. Majdnem mindenki eltalált, tehát ugye első körben van egy 10 a.m.-ünk, egy 10 óránk, 1000. Tehát az óra előtt ugye mindig at van, és a napnál pedig, ugye azt beszéltük, hogy a napnál mindig on van, a napszaknál meg in van, mert ugye in the morning, in the afternoon, in the evening, de hogy ezek összekeverednek egymást, csak a nagyobbik nyer, tehát a napnak a prepozíciója lesz a domináns, és on Monday morning, vagy Monday mornings lesz a helyes, jöjjön is a következő, a 16-os számú kérdés. I like to drink tea on the morning. I like to drink tea the morning. I like to drink tea in the morning, and I like to drink tea at the morning. Szeretek reggelenként teát inni. Nagyon nehéz lesz, mi az előbb mondtam el 150-szerre, hogy a napszakokkal mit kell használni. Kérdés, hogy most már vajon megjegyezte mindenki végre a szabályt. On the morning, in the morning, vagy at the morning. Vajon melyik lesz a helyes? Szerintem mindenki eltalálja, és nagyon remélem, mert már annyiszor elmondtam, hogy ezt most már létszik, találja el mindenki, hogy a napszakokkal mindig in prepozíciót használunk. I like to drink tea in the morning, mert ugye in the morning, in the afternoon, in the evening viszont at night, at noon, at midday, at midnight. Jöjjön is a következő, a 17-es számú kérdés, hiszen mindenki eltalálta a helyes választ. Now, you went out for dinner on last Friday. You went out for dinner last Friday. You went out for dinner in last Friday, and you went out for dinner at last Friday. Múlt pénteken elmentünk enni. Ugye go out, az azt jelenti, hogy nem otthon ettünk, hanem mondjuk egy étterembe. De nem is ez a kérdés, hanem az, hogy múlt pénteken. Itt volt ugye ez a szabály, hogy amennyiben last, next, every van a prepozícióval, akkor vajon hogy fog kinézni a dolog. De erre kellene most emlékeznünk, hogy on, vagy semmi, vagy in, vagy at lesz a helyes megoldás. Tehát on last Friday, in last Friday, vagy at last Friday, mindenki eltalálta, most már megjegyeztétek, mert ez már másodszorra fordult elő a tesztben, vagy talán harmadszorra is, hogy a last, a next és az every, hogyha benne van az időhatározóban, akkor semmilyen prepozíciót nem kell használni. Jöjjön a 18-as számú kérdés. I left London on the 5th of July. I left London the 5th of July. I left London in the 5th of July, and I left London at the 5th of July. Itt miről van szó? 5th of July, július 5-éről van szó, ami mi? Ami egy nap. Ennek megfelelően kellene megtalálnunk a helyes prepozíciót annak tudatában, hogy ez egy nap. On the 5th of July, the 5th of July, in the 5th of July, vagy at the 5th of July. Annak a tudatában, hogy egy napról beszélünk. Vajon melyik lesz a helyes? Ugye azt tanultuk, hogy az at
prepozíciót használjuk, hogyha a napnál kisebb, tehát óra egységről van szó. Az ont használjuk, hogyha napról van szó, legyen az bármilyen nap. Nem csak az, hogy szerda vagy június 5, hanem a szülinapom, a házassági évfordulom, és így tovább. És mivel ez is egy nap, július 5, ezzel is on prepozíciót kell használni, úgyhogy szerintem jöhet is a következő 19-es számú kérdés. Na, she had a party on her birthday. She had a party her birthday. She had a party in her birthday. She had a party at her birthday. Itt is ugye a születésnapján volt a buli, és a születésnapja is egy nap. És pont ezzel mondtam el a szabályt megint, tehát most csak az a kérdés, hogy ha ezt már csak azt nem találja el, aki véletlenül mellé nyom, vagy akinek a macska mászkál a klaviatúráján, és rossz a billentyűket nyomogat. Na vajon melyik lesz? She had a party on her birthday. She had a party her birthday. She had a party in her birthday, vagy she had a party at her birthday. Szerencsére majdnem mindenki eltalálta, hiszen ha napról van szó, mert a szülinap is egy nap, egy napnyi egység, tehát azzal is mindig on prepozíciót kell használni. Úgyhogy most jöjjön a 20-as számú kérdés, és most ugye nem 20, hanem 30 kérdésünk lesz. Tom will arrive on 9 o'clock in the morning. Tom will arrive on 9 o'clock at the morning. Tom will arrive in 9 o'clock in the morning. And Tom will arrive at 9 o'clock in the morning. Vajon melyik lesz a helyes? Van benne egy óra, meg van benne egy napszak. Kérdés, hogy melyik kombináció lesz az, amelyik győztesen kerül ki ebből a kérdésből. Tom will arrive on 9 o'clock in the morning, on 9 o'clock at the morning, in 9 o'clock in the morning, at 9 o'clock in the morning. Tehát nap és egy napszak van ebben a mondatban, és természetesen, mivel az nem nap és napszak, óra és napszak, mivel a 9 o'clock ez egy óra, az elején nyilván csak az at lehetett, tehát at 9 o'clock, és a morning, az a reggel, az egy napszak, ott meg ugye in the morning, in the afternoon, in the evening, tehát az in volt a jó, mindenki el is találta, jöhet a 21-es számú kérdés. There are two students on the class. There are two students next the class. Áttértünk a helyhatározókra. There are two students in the class, vagy there are two students front the class. Két tanuló van a teremben. Akarja mondani, vajon melyik lesz a jó? On the class, next the class, in the class, vagy front the class. Ideig a helyhatározó prepozíciókat néztük, most jönnek a ideig az időhatározott, nézzük, most jönnek a helyhatározott. Kérdés, hogy melyik lesz a jó. On the class, next the class, in the class, vagy front the class. Szerintem mindenki el fogja találni, mert ez egyébként nagyon könnyű, mert mindenki tudja, hogy a ben az ugye in, tehát a helyes mondat úgy lesz, hogy there are two students in the class, mindenki el is találta, jöhet a 22-es számú kérdés. The oranges are not in the basket. They are on the table. The oranges are not in the basket. They are next the table. The oranges are not in the basket. They are in the table. The oranges are not in the basket. They are between the table. Tehát a leglogikusabb és kézenfekvő megoldást képzeljük el, tehát ne olyan asztalt képzeljünk el, aminek mondjuk van egy fiók, és kihúzható, és beleteszünk valamit, hanem egy sima fiók nélküli asztalt képzeljünk el ehhez a mondathoz. Tehát a narancsok nincsenek a kosárban, mert hogy az asztalon vannak. Hogy hangzik ez a mondat angolul? The oranges are not in the basket, they are on the table. Mindenki el is találta, hogy jöhet a 23-as számú kérdés. My pencil is on the books and
the notebooks. My pencil is next the books and the notebooks. My pencil is in the books and the notebooks. Vagy my pencil is between the books and the notebooks. Hol van a tollam vajon? Ez a kérdés többet nem segíthetek, de a lényeg, hogy kettő egymástól szeparálható dologról beszélünk, mert a könyvekről meg a jegyzetfüzetekről beszélünk. Hol a toll? My pencil is on the books, next the books, in the books, vagy between the books? Ez a kérdés, vajon melyik a helyes válasz? És hát a helyes válasz az nyilván a between lesz, mert hogy ugye két különálló dolog között van a tolla, mindenki el is találta, és ugye megbeszéltük, hogy a between és az among között ez a különbség, hogy a between ez egymástól szeparált és különálló egységként értelmezett dolgok között van, az among pedig egynemű dolgok között van egy, ami nem oda tartozik. Nézzük a 24-es számú kérdést. The red car is under of the house. The red car is next to of the house. The red car is in front of the house. The red car is behind of the house. Az in front of-nál nincs ott az off. Tehát az csak in front. Bocsi. The red car is under of the house. The red car is next to of the house. The red car is in front of the house, vagy the red car is behind of the house. Vajon melyik a jó? Ha úgy nézzük, hogy az in frontban nincs off, mert a mondatban van off. Na, vajon melyik lesz a helyes megoldás? Hát nyilván az in front of, tehát nem két off van, egy van, csak the red car is in front of the house lesz a jó, és nézzük a 25-ös számú kérdésnél tartunk, milyen hamar el is repült, már nincs sok hátra. There isn't anything next to my pocket. There isn't anything near my pocket. There isn't anything in my pocket. There isn't anything between my pocket. Nincs semmi a zsebemben. Ezt akarom mondani. Nincs semmi a zsebemben. Vajon, hogy mondjuk ezt angolul? There isn't anything next to my pocket. There isn't anything near my pocket. There isn't anything in my pocket. Vagy there isn't anything between my pocket. Nincs semmi a zsebemben. Ezt akarom mondani. Hogyan hangzik ez angolul? És nyilván mindenki eltalálta, hogy in my pocket, úgyhogy jöhet is a 26-os számú kérdés, mert csak 4 van hátra. Some students are waiting in under the classroom. Some students are waiting in next to the classroom. Some students are waiting in front of the classroom. Some students are waiting in between the classroom. Tehát some students, néhány tanuló vár, de hol várnak? Under the classroom. Next to the classroom, in front of the classroom, vagy in between the classroom. Ugye van egy in már ott, tehát az in under, in next to, in front of, vagy in between. A kérdés, hogy melyik lesz a jó. Szerintem ez se nehéz, de az, hogy néhány gyerek vár a tanterem előtt, az in mivel ott volt, ezért in front of az összetétel, és csak is az a jó. Jöhet a 27-es számú kérdés. Our house is on to the supermarket. Our house is next to the supermarket. Our house is into the supermarket. And our house is behind to the supermarket. Hol van a házunk? A közérthez képest. On to the supermarket, next to the supermarket, into the supermarket, vagy behind to the supermarket. Hol a házunk?
Lényeges az, hogy ott van egy to, mert különben egyébként lehet, hogy több is jó lenne, de mivel az ott van fixen, ezért azt figyelembe kell vennünk, amikor keressük a helyes megoldást, ami nem más, mint ugyan next, mert ahhoz van a to, tehát next to, our house is next to the supermarket. Ha nem lenne ott, akkor mondjuk in the supermarket, hogyha bent laknánk a közértben, vagy behind the supermarket, hogyha közért mögött laknánk, de mivel ott a to, ezért csak is a next to volt. Jó, jöjjön a 28-as számú kérdés. Oh my God, I saw a mouse next the sofa. Oh my God, I saw a mouse in the sofa. Oh my God, I saw a mouse between the sofa. And oh my God, I saw a mouse behind the sofa. Ó, te jó ég, láttam egy egeret, de hol? Next the sofa, in the sofa, between the sofa, vagy behind the sofa. Ezek a választékok vannak. Vajon az egér hova bújt? Na, next, in between és a behind a választékunk. A logikusat próbáljuk meg kiválasztani. Ne azt, ami egyébként belemagyarázható is lenne akár. Ugye a behind the sofa, tehát a kanapé mögött volt az egér. Az in the sofa is elmenne, hogy a szegény egér valahogy belekerült volna a kanapéban, a kisebb az esély, tehát a behind volt a jó. Nézzük az utolsó előtti kérdést, a 29-est. There is a big supermarket on the park. There is a big supermarket next the park. There is a big supermarket near the park. There is a big supermarket in front the park. Ugye azt mondja, hogy van egy nagy közért a parkhoz képest hol. On the park, next the park, near the park, vagy in front the park. Vajon melyik lesz a helyes, hogyha azt akarjuk mondani, hogy van egy nagy szupermarket hol. There is a big supermarket on the park, next the park, near the park, vagy in front the park. A választék, és ugye azt akarjuk mondani, azt kell nézni, hogy melyiknek milyen egyéb vonzata van. Itt ugye azt akarjuk mondani, hogy a park közelében, tehát near the park volt a jó. There is a big supermarket near the park, és akkor elérkezett az utolsó, a 30-as számú kérdésünk. The children are playing to the garden. The children are playing on the garden. The children are playing in the garden. And the children are playing between the garden. Gyerekek a kertben játszanak, ezt akarjuk mondani. Vajon hogyan? Mondjuk ezt angolul, hogy a kertben to the garden, on the garden, in the garden, vagy between the garden. Volt a választék, és arra vagyunk kíváncsiak, hogy melyik a solution, melyik a helyes válasz. The children are playing to the garden, on the garden, in the garden, vagy between the garden. Szerintem mindenki el fogja találni, hogy a kertben játszanak a gyerekek, azaz a helyes nyilván melyik lesz. Még nyomkodtak, úgyhogy nem mondom, de most már mondom, hogy in the garden, tehát a kertben, the children are playing in the garden. Mindenki eltalált, és most jön az izgalmas pillanat, mert kiderül, hogy ki nyerte a ma esti prepozíciós játékunkat, aki nem más, mint Márta, 2 hibázott, csak 28 ponttal. Márta hát az első, de Ági és Gabriella is 28 pontot szereztek, tehát holt verseny volt az első 3 helyen, de Márta volt a leggyorsabb, úgyhogy ma este ő kapja az aranyérmet. 4. helyen végzett Gábor, 5. helyen Rita, 6. helyen Bea, 7. helyen Edith, 8. helyen Elek, 9. helyen Attila, 10. helyen Gabi, 11. helyen Kriszta, 12. helyen Mária, 13. helyen Sant, 14. helyen Tamás, 15. helyen Csaba, 16. helyen Era, 17. helyen Ida, 18. helyen Ilona, 19. helyen pedig Henny, a további egy játékos nem látjuk, úgyhogy ma is egy jót játszottunk, jó hosszú volt, az a 30 kérdés, következő órán pedig folytatjuk, és most már az idők jönnek, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok,
Kellemes hétvégét, bár még csak szerda van, mert hétfőn találkozunk. Addig is jó pihenést, jó tanulást, sziasztok!